A Photoshop CS5-tel a Camera Raw is fejlődött, és ez már a 6.0-ás verzió, és a zajszűrés mellett egy érdekes újdonságot is bevezettek, méghozzá a Grain opciót az Effects panelen belül. Ennek a funkciónak a segítségével szimulálni tudjuk a szemcsézettségét a fotónak, de azaz régi fotóhatást tudunk kelteni vele. Hogyha felemelem ezt az értéket maximumra, az amountot, akkor mindjárt látjuk, hogy egy picit szemcsézetté vált a kép, de hogyha ezeknek a részleteknek a nagyságát felnöveljük, meg a keménységüket, a roughness-t, akkor még erősebb lesz ez az effektus. Most visszamegyek teljes nézetre, és amit ehhez még érdemes bevezetni, hogyha egy régi fotóhatást szeretnénk elérni, az a monokróm hatás, tehát átmegyek a Grayscale panelre, és itt kiválasztom a Convert to Grayscale opciót, majd átmegyek a Split Toning panelre, és itt pedig bevezetek egy színt a csúcsfényeknek, a highlightsnak, ezzel ilyen szépia hatást lehet elérni. És most visszamegyek az FX panelre, és itt még egy vinyettálást is hozzáadok a képhez, de most nem sötétíteni akarom a sarkokat, ahogy legtöbbször tenném, hanem világosra emelem fel őket, tehát kifakítom a sarkokat, és utána ezt a három értéket, a midpoint és a roundness-t elhúzom balra, és így kapok egy ilyen szél hatást a széleken. El lehet dönteni, hogy mekkorára akarjuk ezt emelni. Én valahol itt el is fogadom, azt mondom neki, hogy done, ezzel végeztem ezzel a képpel. Most átmegyek Bridge-be, és megmutatom azt, hogy lehet ezt gyorsan újra alkalmazni egy másik fotón. Tehát ez a kép, amit készítettünk, és minden, amit alkalmazunk Camera Raw-ba, az teljesen veszteségmentes, hiszen bármikor vissza tudunk lépni, hogyha rákattintunk jobb klikkel a képre, és a Develop Settings alatt kiválasztjuk a Clear Settings-et. Ha pedig át szeretnénk adni ezeket a beállításokat egy másik képnek, akkor csak azt kell mondanunk, hogy Copy Settings, kiválasztani egy másik képet, jobb klik, Develop Settings és Paste Settings. Ki lehet választani, hogy mi az, amit szeretnénk használni, mi az, amit át akarunk másolni. Mondjuk azt, hogy oké, és mindjárt ugyanazt az effektet alkalmazni tudtuk egy másik képünkön.